megtiszteltetés, hogy itt lehetek, hogy a magányos életetek utolsó perceiben veletek beszélgethetek, és köszönhetlek titeket a házasság első perceiben, néhány perc múlva nyilván. Vajon mi a házasságnak a célja? Segíteni egymást, gyerekeinket, utazni ebben az életben a menny felé, karöltve, a házastársak utaznak a menny felé. Ez a legalapvetőbb célja a házasságnak. Ha kicsit lebontom, azt mondom, hogy könnyebbség az életben, boldogság, utódok nemzése, gyönyörszerzés, szeretetközösség. Aki házasságban él, jobban boldogul, azt mondja a Prédikátor könyve 4. részének 9. verse. Sokkal jobban boldogul 2, mint 1. Fáradozásoknak szép eredménye van, hadd kívánjam ezt is, így a mennyegződőtök napján. Aztán a 2. és 3. versben azt mondja Pál, hogy ugyanazt akarjátok, ugyanaz a szeretet legyen bennetek, egyet akarjatok, ugyanarra törekedjetek. Jól figyelj, Zolti? Ugyanarra, nem erre, nem arra, hanem ugyanúgy, ugyanabban, ugyanazzal, ugyanarra. Ezt kívánja Pál apostol, meg én is. A jó házasság 2 ember közös munkájának együttes eredménye, akik nagyon komolyan a házasság kitalálójára, a Teremtő Istenre hallgatnak. Ezt kívánom nektek szívemből. A házasságban tulajdonképpen nem 2 világ kapcsolódik össze, hanem elhagyunk 2 világot, hogy kiformálódhasson egy új. Megnyiti szívünket egy másik ember előtt, igazából szintén Mike Mason mondja, nem jelent kevesebbet, mint bevezetni őt tulajdon tróntermünkbe, és átengedni neki saját uralkodói székünk, amit addig kizárólag magunk melengettünk. És azt mondja, ezek után azt mondja Pál apostol, nem lesz önzés. A másik külön lesz. Nem csak ma, Zolti, látom, elkönnyezted magad, hanem minden nap. It was in the air before a word was spoken. When the time stood still and I felt the weight of the moment. Then I knew I could tell you felt it too. Oh my darling, smitten at the sight of you, I'm falling. Every little thing you do, I'm all in. Forever yours, it's true. Oh, we feel it all at once. Suddenly it just adds up. Everything aligned when we turned into us. Hát már ismerlek egy ideje titeket, Zoltit kicsit régebb óta, gyerekkori barátok vagyunk, de az a szó, hogy barát nem igazán tudja leírni a mi kapcsolatunkat. Én inkább egy filmes idézettel írnám ezt le, ami így szól, kicsivel több, mint egy barát, és kicsivel kevesebb, mint egy feleség. Most viszont rátaláltál az igazira, és ennek nagyon örülünk. Nagyon hálás vagyok érted, mert amióta ismerlek, mindig egy olyan személyt tudhattam benned, akire mindig számíthattam, aki mindig ott volt mellettem, és általában jóban is voltunk.
Zoltának a legjobb tulajdonsága, és aki ismer, ez biztos tudja, az, hogy aki vele egy légtérben van, az biztos nem úszta meg nevetés nélkül. Szóval bárhol is vagyunk, mindig Zolti a patnak a motorja, mindig ő az, aki jó kedvet teremt, és mellette biztos nem unatkozik senki. Adri, érted, hogy nagyon hálás vagyok, hogy megismerhettelek, bár kicsit régebben, és kicsit korább, értek? És benned is egy nagyon kedves szemét ismerhettem meg, aki mindig nagyon együttérző, mindig tudja, hogy kell bánni a szavakkal. És neked a legjobb tulajdonságot talán az, hogy akár a legrosszabb hírt is úgy tudod elmondani, hogy az ember ne érezze rosszul magát. Tehát, hogyha egyszer lesz egy cégem, biztos téged küldele kirúgni az embereket. Mă bucur să fiu în această dupămasă prezent în mijlocul vostru și mai mult de atât mă bucur să fiu prezent la nunta lui Zoli, unul dintre cei mai buni prieteni ai mei. Și mă bucur pentru invitația care mi-a făcut-o. Acum 2 săptămâni m-a sunat și mi-a spus: Remus, trebuie să vii și să spui 2-3 cuvinte în Zoli. Am încercat eu să dau în toate părțile cumva să ies și eu zis: nu, trebuie să vorbești. Și am acceptat invitația, îi mulțumesc frumos și tot mă gândeam în aceste 2 săptămâni ce să spun. Și n-am spus la nimeni ce o să spun, știam doar eu și Dumnezeu. Și în momentul de față cred că mai știe doar Dumnezeu. Abban bízva, hogy megbocsájt a lányom, hogy magyarul beszélek most, és a vejem is, hiszen ő is jól tud angolul, bár igyekszik álcázni előttem. Nagyon jó látni benneteket, és ilyennek akarlak látni benneteket. Nem azt akarom, hogy Zolti mindig öltönybe gyere Gyulára, nem kell Adriennek mindig mennyasszony ruhába lenni, de ilyenek legyetek. A fiatal házasok azok annyira szeretik egymást, hogy megőrülnek egymásért. Mi, akik már idősebb házasok vagyunk, mi tudjuk, hogy lesznek napok, amikor nem csak egymásért, hanem egymástól is meg fognak őrülni. Hát ehhez kell a 3-as kötés. Hogy legyen egy harmadik, aki külön-külön jobban szeret benneteket, mint ahogy ti egymást valaha szeretni tudni fogjátok. Ezt meg fogjátok tapasztalni. Jó az a harmadik, aki fölöttetek van, akit megváltóként szeretünk, ismerünk, tisztelünk. Én nagyon örülök, hogy most itt, ezekben a pillanatokban, amikor a látható és láthatatlan tanúk előtt örök hűséget ígértetek egymásnak, itt most köszönhetlek benneteket. Legyetek áldottak. Legyetek áldottak. Legyen áldott az elindulás. Legyen áldott az út, és ahogy Lóri mondta, a megérkezés is. Kedves vőlegény testvérem, kérlek, hogy válaszolj a következő 2 kérdésre a meggyőződésed szerint. Hiszed-e, hogy Isten a házasság szerzője, és hogy a melletted álló mennyasszony, Adrient, ő rendelte neked feleséget? Igen, hiszem. Ígéred-e, hogy feleségedet szeretni fogod, és hűséges leszel hozzá, minden körülmények között, szegénységben vagy gazdagságban, egészségben vagy betegségben, az élet könnyebb vagy nehezebb napjaiban, mindaddig, amíg a halál elválaszt titeket egymástól? Igen. Kedves mennyasszony, hiszed el, hogy a Jóisten a házasság szerzője, és hogy a melletted álló vőlegény, Zoltán, ő az, akit Isten férjül rendel neked? Igen, hiszem. Ígéred-e, hogy férjedet szeretni fogod, és hűséges leszel hozzá az élet minden körülmények között, egészségben vagy betegségben, szegénységben vagy gazdagságban, az élet könnyebb vagy nehezebb napjaiban, mindaddig, amíg a halál elválaszt titeket egymástól? Ígérem. A ti házasságotok, én hiszem azt és vallom, Istennek a terve, befektetése egymás életébe kölcsönösen,
vigyázzatok erre, és becsüljétek. És végül azt mondja Pál apostol a 4. versben, hogy nézd a másik hasznát is. Tehát a magadét is nézheted, de ne csak a magadét, hanem nézd a másik hasznát is. Nem a tökéletes számodra, de a legjobb számodra. Neked a legjobb. Lesznek időszakok, amikor ezt nagyon fogod tudni, vagy fogjátok tudni, és átérezni, és madarat lehetne fogni veletek. Olyan is lesz, amikor tudni fogod, de nem fogod érezni, hogy ő a legjobb, csak tudod, hú, de kár, hogy nem érzem. De végül lesz olyan is, amikor emlékeztetned kell magad, mert a sátán úgy fog támadni. Ezért esik ki ez az alap, hogy a Teremtő Istenre építsétek a házasságotokat, illetve a kapcsolatotokat. Zolti, élénken előttem van az a pillanat, amikor elindultál. Az első lépéseket megtetted bátortalanul, és ez volt a legrövidebb utad, akkor is mosolyogtál. Én pedig imádságos szívvel néztelek, és kértem az Urat, hogy áldja meg a sok, rengeteg lépést, amit fogsz tenni ezután. Hogyan tudtad volna megtenni az első lépéseket, hogyha nem engedem el a kezed? És most itt van újra a nagy elengedés pillanata. De most az az öröm van a szívemben, hogy ezután nem egyedül kell menjél az életuton, hanem egy hozzád illő csodálatos segítőtársat kaptál az Úrtól. Szeretném most szimbolikusan újra megfogni a kezed, Zolti, és belehelyezni az Adrien kezét. Vigyázz nagyon rá. Legyél hűséges, szerető férj. És mindkettőtök kezét pedig a mi Urunk Istenünk kezébe belehelyezni. Amikor fiatal házasként megfogalmaztuk a párommal, hogy mi a jó házasság titka, és voltunk néhány esküvőn, ahol volt vendégkönyv, és oda valamit kellett írni, és gondoltuk valami rövid, de olyasmit írunk, amin azért úgy elgondolkodnak, és egyetlen egy fogalmat találtunk mind a ketten, amit közösnek éreztünk, ami földi síkon határozza meg a jó házasságot, de fontos, és elhangzott a fogalom magyarázata mai nap, de nem lett kimondva. És ez a fogalom a kompromisszumkészség, ami azt jelenti, hogy engedek a magaméból. Mert fontosabb a családom békessége, a saját lelki békém. Ha egy filmet idéznék most, és Zoltinak szegezném a kérdést, mint ahogy abban a filmben is a jövendő apósa vejének szegezte a kérdést, akkor azt kérdezném Zoltitól, hogy szereted Adrien? Szereted? Az apósoknak van ilyen tulajdonsága, hogy néha váratlanul kérdéseket szegeznek. Nos, akkor abban a filmben azt hangzott el, hogy ha igazán szereted, akkor majdnem mindig neki lesz igaza. Ehhez erő kell, Zolti, ehhez nagy erő kell, de be fogod látni, hogy nem érdemes harcolni ott, ahol nem nyerhet az ember. Szeressétek egymást. Aș vrea doar să îi las doar un singur gând la Zoli. Știu că din ce se vorbește, s-a făcut o statistică și undeva la 10% doar se reține din ce se vorbește. Aș vrea să-i las doar un gând la Zoli, care se află în Proverbe, capitolul 19, cu versetul 14, în care spune: casa și averea sunt o moștenire de la părinți, dar o soție pricepută este un dar de la Domnul. Acesta este gândul meu pentru Zoli și cred că fiecare de aici am primit măcar o dată un cadou de la cineva. Și dacă a fost de la cineva mai de aproape, l-am pus undeva bine și am spus să-l punem la loc de cinste, e de la cineva mai de aproape, părinți, frați, sori. Și mai mult de atât vreau să-i spun la Zoli că Adriana, pentru el,
nu este un dar mai puțin de la părinți sau de la cineva, este un dar de la Dumnezeu pentru el. Și cu atât mai mult, dacă e de la Dumnezeu un dar pentru el, trebuie să se comporte ca atare. Pentru că fiecare dintre noi ne comportăm frumos, mai ales cu cadourile care le primim de la apropiați. Arra kértem, hogy meséljen nekem Adrienről. Nagyjából szó szerint fogom őket idézni, a 98%-ban. És Zolti a következőket nyilatkozta Adrienről. Intelligens, jó a humorérzéke. Tud nevetni a vicceimen is, és le tud állítani, ha nem jó a vicc, vagy túl kemény. Szép kis szőke, és természetes. Sokszor mondom neki, ne sminkeld magad, mert szebb vagy anélkül. Szereti a sorozatokat, utazni, a közösséget, nagyágyukat hallgatni, valami amerikaiakat nem tudta megnevezni, de Merényi Zolit is szereti, ezt így mondta. Aztán megkérdezte tőle, mi az, amit nagyon szeretsz Adrienben? És azt mondta, igazán istenfélő, rengeteg szeretet van benne irántam, nagyon jó a nézése az irányomba. És ez nagyon jól esik neki. Hogyan látod magatokat 10 év múlva, kérdeztem a kedves vőlegényt. Azt mondta, legalább 2 gyerekünk lesz, stabilan egy gyülekezetben szolgálva és külmisszióban. Ez nagyon érdemes ezt megjegyezni, mindjárt visszatérünk rá. Saját vállalkozás, mély lesz a kapcsolatunk, titkok nélkül, teljes, tökéletes transzparencia. Üzensz neki valamit az ige hirdetőn keresztül, hogyha lehetne, hát lehet. És akkor azt üzente Zolti neked, Adrien, hogy örökké szeretni fogom, és mindig arra fogok törekedni, hogy a 3-as kötél, ami most fonódik össze, a soha, de soha ne szakadjon el. Hát Isten segítsen ebben, kedves vőlegény, kedves férj. Na nézzük a mennyasszony, mit mond Zoltiról. Megválogatja a körülötte levőket. Nincsenek állarcai, őszinte, egyenes. Nagyon szeretem benne, hogy hiteles. Nehéz gyerekkora volt, de hihetetlenül sokat formálta mindez, és erősebb lett. Eleinte nehezen nyílt meg nekem, de a legjobb barátja lettem. Nagyon jó szakember, üzletkötés, iszonyat jó. Így mondta. Jó pofa, vicces, szeretem a humorozálásait. Szereti, ha minden meg van beszélve, rendezettek a dolgai, jók a rokona és társadalmi kapcsolatai. Úgy látom, most figyeljünk, kedves szülők, úgy szeret engem, mint ahogyan apa szereti anyát, Docó és Tündé. Ez nagyon szép bizonyságtevés. Ezért megérte én erre a mennyegzőre, azt hiszem, én is várjuk ilyenre. Mi az, amit szeretsz benne? Kérdeztem a mennyasszony. Segítőkész, amilyen menőnek akarja mutatni magát, legalább annyira érzelgős, romantikázós. Ennek voltunk az előbb a tanúi. Szeretem, ahogyan aggódik értem, zokni, sapka, felöltöztél, Jackie, stb. Néha zavaró, de értem én. Ilyen az én feleségem is egyébként, köszönöm Zolti, hogy ebben megerősítesz. Hogyan látod magatokat 10 év múlva? Lesz gyerekünk, 3, vagy várjuk a 3. Szakmailag magasabbra fog törni, nem lesz kölcsönünk. Zolti, nem lesz kölcsönünk. Közös missziós szolgálat. Tetszenek látni, milyen szépen egybecseng ez a vágy, tehát hogy Istennek akarnak szolgálni. Túl leszünk mélységeken, ami megerősít bennünket. És aztán ezt kérdeztem, hogy üzenne neked valamit rajtam keresztül, és ő is üzen. Soha nem gondoltam volna, hogy itt leszünk. Végre megéltük ezt is, végre itt vagyunk. Nagyon-nagyon szeretlek. Ezt ő mondja. Én örülök, hogy elhangzott itt az, hogy mi valahol minta vagyunk számotokra. Nem vagyunk tökéletes házaspár, de jó házasságban élünk. Ezért viszont minden nap tenni kell. Mindenkinek. Ezt tudják jól azok, akik már évek óta élnek házasságban, hogy az a közösség, az a különleges férfinő közösség, az megmaradjon, erős maradjon. Én ezt kívánom nektek is. Ezeket a pillanatokat nem szeretném a veszteség pillanatainak átélni. Sőt, úgy érzem, hogy egy nagy nyeresség, ugyanis nem csak lányom, vejem, fiam van, hanem most éppen lett egy csodálatos mennyem is. Kedves Adrien, ezekben a pillanatokban nem csak férjet kaptál, hanem anyóst is. Szeretném az anyós vicceket meghazudtolva egy nagyon jó anyós lenni, Tomi majd igazolt. Szeretlek benneteket, imáim kísérni fognak, legyetek boldogok! A házasság kapcsolat, ameddig számotokra a kapcsolat érdeke fontosabb lesz, mint az egyén érdeke, akkor rendben lesz a házasságotok.
Akkor fog jól működni, hogyha Istennel jó lesz a kapcsolatotok. Legyen a gondolkodásatok összhangban egymással, legyen bennetek ugyanaz az isteni szeretet egymás iránt. Éljetek teljes egyetértésben, és ugyanarra a célra törekedjetek. Ne irányítson benneteket az önzés, irigység vagy büszkeség. Ellenkezőleg alázatosak legyetek, és adjátok a másiknak több tiszteletet, mint amit magatoknak kívántok. Ne csak a magatok érdekeit nézzétek, hanem mindenki törődjön a másik érdekeivel is. A Teremtő Isten tegye szó szerint áldottá a ti házasságotokat. Amen. Családon. Lehet, hogy nem emlékeztek rá, de én tettem nektek egy ígéretet, hogy odaadok nektek valamit. Ez még nem az a boríték. Ezen a borítékon van egy dátum. 2017. 6. hónap 25-e. Ekkor Adrián mondta, hogy van egy fiú, aki nagyon tetszik neki. Nem akart elmondani, hogy ki az, mondott róla pár dolgot, de nagyon ködösített. Nekem pedig volt egy tippem, és rájöttem erre a borítékra. És megértem Adrinak, hogy az esküvője napján ezt oda fogom neki adni. És lehet, hogy ezt el fogjátok dobni, nem számít, de hogyha megtartjátok, és rá fogtok nézni, akkor jusson eszetekben mindig azt, hogy az Úr hogyan munkálkodott a ti életetekben. Ti tudjátok azt talán a legjobban, hogy milyen magasságokon, milyen mélységeken mentetek keresztül, sokszor közel, sokszor távol, de 3 év alatt az Úr valami csodásat ki tudott munkálni bennetek. És hogy ebbe belegondoltok, akkor milyen szépet ki tud munkálkodni majd egy egész életen keresztül bennetek. Sok boldogság! A telefonom nálam, és tök jó lenne, hogyha lenne rajta valami, ami úgymond azzal készültem.
de úgy voltam vele, hogy nem készülök semmivel, mert úgyis csak elsírom magam, úgyhogy ez nagyon improvizálva volt. Én csak úgy emlékszem, amikor 3 vagy 2 évvel ezelőtt te azt mondtad, hogy imádkozzunk, ez az egyik tanéved elején volt, Adrien, te mondtad, hogy imádkozzunk, hogy ne legyen barátod abban az évben, és én azt mondtam, hogy én azért fogok imádkozni, hogy legyen barátod, és én nagyon örülök, hogy Zolti lett az, én nagyon szeretlek téged is, Zolti, téged is, Adrien, és nagyon sok áldást kívánok nektek az életetek kezdetére, a közös életetek kezdetére. Nem tudom, hogy ez mennyit jelent, de rám bármikor számíthattok. Sok szeretettel köszöntünk titeket, a gyulai lányok és Gergő. Szóval itt a Márk leírta, hogy a tipp, hogy ki lehet az, aki nekem tetszik, és hátul ilyen viasz pecséten benyomta, ennyire biztos ez a dolog. És a tipp, Király Zoltán András. Ideje van a keresésnek és ideje a megőrzésnek. A mai naptól kezdve elkezdődik a megőrzésnek az ideje. Azt a szerelmet és azt a szeretetet, amit az Úr gyújtott a szívetekbe, azt őrizzétek meg. Én azt kívánom a gyülekezetünk nevében, hogy szolgáljatok az Úrnak, legyetek kitartóak, és legyen példás az életetek. A bölcsesség építi a házat, értelem szilárdítja meg, és ismeret tölti meg a szobákat mindenféle drága és kedves értékkel. Magam és a Gyulai Baptista Gyülekezet nevében Isten áldását kívánom közös életetekre. Știu că va uita multe lucruri ce s-a vorbit aici, pentru că am o experiență cu Zoli în care m-a sunat într-o duminică seara și mi-a spus: Remu, zice, hai după mine la Salonta. Gata, am urcat în mașină și am plecat după el la Salonta, am venit înapoi acasă și cum suntem în fața blocului îmi spune: Remus, cheile de la mașina de la firmă sunt în Ungaria. Dar Zoli zic că era 11 noaptea. Nu contează, ce la dimineață nu am cu ce să merg. Mi-am suit în mașină și am plecat spre Ungaria. De aceea știu că va uita multe, dar acest lucru vreau să-i rămână toată viața și chiar dacă va uita, eu o să-i aduc aminte că Adriana este un cadou de la Dumnezeu pentru el. Dacă sunteți de acord cu mine, vă rog să spuneți toată lumea amin. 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 Igazából nagyon hálásak vagyunk értetek, és mindenkiért, aki eljött, de mégiscsak leghálásabbak a szüleinkért vagyunk, ezért van itt számukra egy kis csekészség, szeretném, hogy előre jöjjenek. Tegnap még vőlegény. Várjatok! Ma már férj. Azi este deja soț. Și tot mereu este băiatul tău, mindig a te fiad. És ugyanaz a képekkel, André. És most mondd fel angol. Jó, magyarul lefordítom. Tegnap még mennyasszony. Igen, ő a lányom. Ma feleség. De mindig a lányom. Marad. Köszönjük szépen! Ha nem találja el az orrokból, akkor mehet a kézre is. Ez nem Zolti? Ez biztos nem? Fú, nem, ez sem. Vagy te? Várjál! Nem szabad lejjebb, csak az keresek itt valamit. Pattanást. Ó, nem. Ez nagyon, ez szerintem egy szép orr. Nem, ez nem Zolti. Akkor az az utolsó előtti lesz. Ne számoljál, hanem érezni kell. Lol, ez ki?
Biztosak, ez se Zolti. Ez az Zolti. De azért megnézem az utolsót. Ez lesz Zolti. Nem, ez pici. Mi? Igen, ez lesz Zolti. Igen? Igen, igen. Jó, akkor vegyük le. Biztos vagy benne? Hát én igen, de... Biztos? Megfogod még egyszer? Nem. Nem? Jó, oké. Oké. Hogyha te ezt mondod... Ez bukta. Amúgy eltaláltad, Adrien, gratulálunk. Tapsot a mennyasszonynak! Oké, csere. Biztos nem látsz. Hallasz? Oké, dar n-ai voi numai pe nas. Nu că te duci mai jos. Ez nem ő az. Nem. Esélyes. Ez is esélyes. Ja, ez is esélyes. Biztos, hogy nem? Biztos, hogy nem? Nem. Egyik sem volt. Ai încercat toate mâinile. Egyik sem volt. Și nas? Nimic? N-ai avut niciun ceva suspect, ceva? Nem volt, egy kéz sem volt ez. Biztos? Biztos. Tudom, hogy tedd körmöt, és ennek a körmének van itt egy ilyen kis gyémá, egy ilyen kis pöcs. E unghia de pe degetul. E sigur, poate ți-a morțit mâna. De most itt van amúgy? Nincs itt. Mine lenne itt? Ahogy mondhatsz ilyet? Válasz egyet, azzal mész haza. Nincs itt. E sigur? Igen, és hogyha elloptátok, kikaptok. Csing-csing! Ki vele? Kaptam egy üzenetet az elrablótól. Keresd meg a kocsi kulcsot azon a helyen, În locul ahol legjobban vágysz ma este. unde îți dorești să fii cel mai mult. Ahhoz, hogy bejuss erre a helyre, Ca să ajungi în locul acesta, meg kell keresned a 4. koszorús fiút. A fiút ott találod, ahova a király is egyedül jár. unde și în... Siess, gyere! 10 perced van. Na, Ott van fönt, az ágytámla fölött van. ja, az ágytámla fölött? Igen. Jó. Na, most megy vissza terembe. Ügyes! De hogy megtudd a helyet, kell teljesítened egy sokkal nehezebb dolgot is. Kell mondj az anyósodról 2 dolgot, amit nem szeretsz benne, és 3, amit szeretsz benne. Nagyon jól főz. Gătește excepțional. Nagyon jó fej. E foarte de treabă. És a legszebb lánya van a világon. Are cea mai frumoasă fiică din lume. Ami nem tetszik, hát néha túl izgulja a dolgokat. Tudom, hogy azt mondják, hogy olyan messze lakja az anyóstól, hogy ne tudjon átjönni papucsba, de én örülnék, hogyha közelebb lakna. Ez a másik dolog, ami nem tetszik. A hely, locul az pedig nem más, mint ahol nagyon-nagyon sok kukát gyártanak. este unde se És gunoaiele. magaddal kell vidd az 1-es és a 6-os számú koszorús lányt. Lidi meg Diana. Teszi magukat. És tudta? És hogy csinálnak sok kukát? Azt hiszem. Hol a lány? Figyelj, ez az autó. Csak itt van vezetés.
Ahhoz, hogy kinyíljon, énekelned kell. Nem, minél hangosabban énekelt, annál többet nyílik le a dalban. Mit énekeljek? A Ciao Bellát. Ciao. De Una Mandina. Hangosabban! Hogy van a szöveg? Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 ta-na-na-na, na-na-na-na. Magyarra. Érik a szőlő. Nem ismerem. Folytasd, nyílik az ablak. Hogyan tudtad ezt tenni vélem? Zárd meg hát, szomorú szívem, úgy sincs más, igazom neked. Hangosabban! Nem hallom! Jöjj el hát! Hogy egy összetört szívet megragasztál meg, hát szomorú szívem, úgy sincs más, igazom nekem. Jöjj el hát, jöjj el hát. Igen, azért be tudtak ezek csapni, azért őket csapnak engem. Hát csak ide, tudtam volna instant. Egy kaptam.